Iciri-piciri pénzből, nagy szeretettel, nagy lelkesedéssel megcsináltam ezt az üzletet. Mindenki azt mondta, hogy ez maga a kudarcok kudarca. Hampel Katalin vagyok, divattervező. Szia Éva, Hampel Kati vagyok! Köszönöm szépen! Szevasz édesem! Ambrus Éva a szomszédasszonyom volt, az volt az ő üzlete, ez pedig az én üzletem volt. Itt kezdtük 86-ban, nem voltak ilyen álmaim, azt tudtam, hogy imádom, szeretem csinálni, hogy ez egy értékmentés, hogy ezeket a gyönyörű szép régi textíliákat meg kell őrizni az utókornak, hogy ezt a csodálatos 500 éves magyar viseletet, ezt tovább kell vinni a következő generációnak. Nekünk magyaroknak van Európában a leggazdagabb viseleti kultúránk, hiszen nekünk van népviseletünk és nemzeti viseletünk. Biztos, hogy a magyarok sokkal jobban megbecsülik és sokkal büszkébben hordják. Egy külföldi, ha bejön, ő azt látja, hogy szép, hogy gyönyörű minőség, hogy gyönyörű kézi munka, nagyon jó forma, jó felvenni, csinos, elegáns benne. Neki ez a nemzeti tudat biztos, hogy nincs benne, de azért én úgy gondolom, hogy a mi vevőkörünknek számít az is nagyon, hogy ez egy 500 éves kultúra, ami ezeken a ruhákon megjelenik, és magyar kultúra. A legnagyobb sértés, amikor nekem azt mondják, hogy magyarkodó, aki ilyen ruhát hord, hát Ausztriában a Trachtent hordja fél Ausztria, és senki sem mondja, hogy osztrákoskodik. Nagyon demokratikus az alkotás, mert mindenki hozzátesz valamit egy-egy darabhoz. Nem úgy zajlik, mint hogy általában egy divattervezőnél, hogy megrajzoljuk, aztán lemodelezzük, aztán megvalósítjuk. Itt tulajdonképpen vagy fogunk egy gyönyörű szép régi motívumot, vagy fogunk egy gyönyörű szép darab régi anyagot, és akkor ahhoz kitaláljuk a formát. És ez egy abszolút közös munka, Erika főleg, aki nagy ötletgazda, de minden kolléganőm besegít, és aztán jön a kritizálás, mikor kész van valami, és mindenki kritizálhat is. Egyébként egy kabátot ugyanaz az egy varrónő var végig, és hát rengeteg dolgot csinálunk méretre, ami azt jelenti, hogy jönnek egy vagy két próbával, de minden munkadarabot ugyanaz az ember fejez be. Mindig, amikor szabunk valamit, egy számmal nagyobbat szabunk, és akkor itt a testre rátűzzük. Csak ilyen darab van, amit az elmúlt 35 évben vettem, ott is mindenütt, és amikor van egy kis időnk, akkor levesszük a dobozokat, nézegetjük, és akkor születnek ezekkel a régi dolgokkal új darabok. Mi kis kabátjaink, az farmerral, trikóval, piacra járó ruha, egy hosszú fekete szoknyával, ugyanaz a kis bársonykabát meg bálba való. Teljesen a hétköznapokban és ünnepnapokon hordható ruhák ezek, amik a magyar viseleti kultúra jegyeit magán hordozzák. Nagyon fontosnak tartom, hogy külföldön is meg tudjuk mutatni a magyar viseletet. Mi körülbelül 20-30 modellal csináljuk a bemutatókat, mindig hívunk neves, kvalitásos művészt. Olyan zenéket választunk, amik passzolnak a ruhákhoz, amik kicsit a magyarságtudatot, a magyarságérzést, a magyar szíveket melengetik. 40 év kommunizmusa alatt szivacskabáton és pufajkán kívül nem igen lehetett más ruhadarabot kapni, és bizony az ügyeskedő anyukák, mint például az én édesanyám is, a régi díszmagyarok szoknyájából zsúrruhát vart nekünk, de nem csak a varrás területén, hanem nem véletlenül van ennyi Nobel-díjasunk, nem véletlenül van ennyi feltalálunk. Én azt hiszem, hogy igazán nagyon kreatív nemzet a magyar.